Szervusz, mutatkozz be, légy szíves. Üdvözlök mindenkit, Norbi vagyok. Norbi Torva, Red Bulli Mania Kennel. Mesélsz erről a fajtáról, a buliról egy picit nekünk? Igen, én a Micro Exotic American Bullit képviselem, Szlovákia. Ez volt az álmom, hogy híres tenyésztő legyek. Azt akarom, hogy a kutyáimból a legjobbat ki tudjam hozni. Gyönyörűek a kutyáid. Köszönöm. A fajtáról tudsz egy kicsit beszélni, hogy honnan származnak a bulik? Amerikában lettek kitenyésztve. A reptelek még ezért hoztak létre őket. Különböző államokból. Azt akartak elérni, hogy ez a pitbull kicsit erősebb, vaskosabb kutya. Izmosabb. Izmosabb, szélesebb, nagyobb küllemmel, mikor ne legyenek annyira agresszívak. De akkor inkább ilyen esztétikai oka van annak, hogy nem az, hogy vad és hogy verekedjen, hanem inkább, hogy robosztus, szép és tekintélyparancskoló, ugye? A te kutyáid gyönyörűek, ők a mikrobulik, ugye? Igen. Most Bekének te ajándékoztál egy kutyát, egy gyönyörű kutyát, amit nem tudunk bemutatni, mert Beke hermetikusan el fog zárni a kutyától mindenkit gyakorlatilag. Milyen indítatásból, Bekém? Én nagyon sok szeretettel, és hát ugye a Norbival úgy ismerkedtünk meg, hogy még a YouTube-os korszakból, meg a TikTok-os korszakból, és én amúgy ugye, ahogy mondta is a Norbi barátom, hogy Amerikában a rapperek, minden híres rappernek van szinte ugyanilyen bullia. Akár több is. Akár több is egyszerre. Én úgy gondoltam, hogy Magyarországon nem nagyon sok rappernek van ilyen. Hol fedezted föl ezt a kutyát? Hol láttad meg először életedben ezt a fajtát? Ezt a fajtát, hajtsétek, hanem a Nate Dognak, a fiánál, vagy talán még a Nate Dogos idő, meg a Warren Tree, tehát olyan 96-97, azt hiszem, de lehet, hogy akkortól származik a kutya, azt nem tudom, de hogy én tudom, hogy a Dr. Dre 2001-es The Chronic albumon már, hogy szerepeltek meg a DMX klipekbe, előszeretettel. Még tőled, Norbi, egy évben hány alom szokott lenni, vagy egy-kettő, és akkor azok hány darab kölyök? Hát most 10 volt utoljára. 10? Aha. Igen. Általában ennyit ellenek? Nem mindig. Kevesebb? 5, 4, 5, 6 darab, attól függ. Hogy mennyit fogál meg azt szoktam. Érdekes kapcsolódás egyébként a rep szakmához ez a tenyésztői dolog, hogy valahol az állatokkal is foglalkozik, valahol kiszolgálni azt a közeget, aki ebben van a rep szakmában. Hol lehet téged utolérni, elérni, és esetleg, ha valaki akar vásárolni, akkor... Facebookon ugyanúgy, TikTok. Milyen felületen, hogy vagy jelen? Red Bulli, Burai Norbert. Red Bulli, Burai Norbert. És Y-nal írják a bulit, ne I betűvel, simán Y-nal. Ezt elfelejtettem megkérdezni, mert van egy ajánlatod, amit így feltennél a nézőknek, illetve aki szeretne ilyen kutyát tőled vásárolni, akkor mi is történik? Mi van most? Aki a Rumbós Bekét követi, és azt szeretné American Bulli Micro Exotica, annak 10% kedvezmény. Ha hivatkoznak a Bekére, ugye? Akkor 10% kedvezményt kaptak a vásárlók. Bekém, hát legyen neked szerencsés ez a kutya, és okozzon neked nagyon sok-sok örömet. Norbi, téged pedig én azt mondom a nézőknek, hogy keressétek Norbit, érdemes keresni, gyönyörűek a kutyák, gyönyörűek, hát azt látjátok is a kisfilmben, és szorgalmazok mindenkit, hogy minél több embernek legyen Magyarországon és buli fajta kutyája. Van, de legyen még több, mert gyönyörű kutyák, és tényleg esztétikailag meg hibátlanok. Köszönöm nektek! Mi köszönjük!